Haló. Nem vártam meg azt a kis időt, úgy gondoltam, hogy most nem várunk ennyit, ne haragudjatok. Hol az én, mert... Igen. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Mizu! Mizu, hogy vagytok? Meséljetek nekem, hogy telik a nap, hogy minden ilyen elhúzom függőn, mert nem látom a monitort, mert nekem a gépem ö, mi az ablakkal szembe van, szóval igen. Ez... egy picit. Így. Szóval, sziasztok, drágáim! Egy selfie. Igen, selfie bottal. Nem érem el az ablakot. Ne röhögjél, bazd meg, mert amúgy ilyen hosszú ez a selfie bot, ekkora, így. De még ez is épp, hogy elérem egyébként a függet, ami szemben van. De most olyan izé vagy, flaska, bazd meg. Tegnap kiröhögtél, mert nem tudok biciklizni, ma meg ezt csinálod velem. Ez hihetetlen. Hihetetlen. Fő a találékonyság. Igen, én amúgy is arról vagyok híres, hogy bazeg, én feltalálom magam, figyeljetek nekem, két no para, látom, att is közben elküldted nekem a suttogóba, amit el szerettél volna küldeni, de most beléptem a játékba, hogy mindenféleképpen meg fogom nézni. Szóval Mizu, meséltek, hogy vagytok. Flaska meg elhatozni nem tud, növessük ki őt is, ez így van? Ez így van. Most ezt fogom hallgatni Flaskától amúgy, bazeg, úristen. De ezt megcsináltam volna amúgy azelőtt is, mielőtt képet váltok, és akkor nem látja. Na mindegy. Szóval, ott vagyunk, hogy folytatjuk ezt a csodálatos játékot, viszont van hozzá egy ilyen magyar gyorsfordítás, amit reggel a krappánál láttam, és mondom, hogy azt hittem, hogy ez nem ennyire jó, de egyébként egész jól le van fordítva, úgyhogy úgy gondoltam, hogy én is kipróbálom. Innen is köszönöm szépen a krappának, hogy így nála meg lehetett nézni. Tökre fostam tőle, hogy mert mindenki azt mondta, hogy tök szarul van lefordítva, meg ne telepítsen föl, hiába találtuk meg, nem jó. De én nekem egész tetszik. Szóval... A lámpát is selfie bottal kapcsolom le, igen. Igen. Egyébként nem tudnám, mert nem érem el innen, de egyébként jó ötlet. Szóval, igen, sziasztok! Szia Dragon, szia Csicsó, szia Pamcsi, szia Daki még egyszer, szia Balázs, szevasz Flaska, edd ki a vetést, szia Price, szia Zoli, és biztos, hogy nagyon sok mindenkinek nem köszöntem még, úgyhogy igen, edd ki te. Xbox-ra sajnálom nincs lehetőség fordításra. Figyelj, megnézzük, hogy milyen. Szia Ricskó! Na jó, igazad van, Daki. Igazad van. Én beszélgetek veletek, ha már komolyan. Na, ugye most ott vagyunk, hogy... fú, várjál, most vissza kell menni ehhez a csávóhoz, a füge professzorhoz. Igen, ugye megtaláltuk a könyvet, és elvittük neki. Hogy, na, megtaláltuk a könyvet, és elraktuk, és most visszamegyünk Füge professzorhoz, és odaadjuk neki a könyvet. Most ilyen pillanatban akkor itt tartunk, úgyhogy folytassuk akkor. Ugye lementünk megszerezni azt a csodálatos könyvet, amit mondtam is nektek, hogy tök para, hogy egyedül kellett lemenni, és a Sebastian nagyon kedves volt, mert azt mondta, mikor elkapták, hogy nem volt vele más, hanem egyedül volt. Ugye tegnap itt tartottunk, még ugye az angol verzióba, most már a magyarosított verzióba, meg majd megnézzük, hogy társalognak az emberek. Köszönöm szépen a Morterú, nagyon szépen köszönöm a 14. hónapodat, egy igazi úr vagy, táncoljon neked a testem, Mizu. Itt jársz te is? Egész jó a fordítás. Egyébként milyen platformon vettem meg? Hát ugye én PC-n játszok, és ugye a Steam-en vásároltam meg a játékot. Ja, rossz irányba megyek. És ugye a PC-re van ez a gyors fordítás, amit ugye most próbálunk ki először. De egyébként nem tűnik rossznak ez a... Mert a magyarítása egyébként a 3%-nál jár. Tegnap legalábbis annyira 2 vagy 3%-nál járt, ha jól láttam.
Szép panda, Mizu. Na, igen, és akkor ugye visszajövünk most ide fügéhez. És akkor nézzük a hogyarosítást, csak hogy idegesítsem a dakit. Munka van, mi más? Nem elég sok játékot lemagyarosítottam már, és nem... nincs beleírva egyébként a leírásba, hogy ne lehetne magyarosítani a játékokat. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Igen, most ugye ő szólt. That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oké, Daki. Ezt valaki print screen-elje nekem. Szia, Hanna. Szia, Kogárd, Mizu. Oh dear. Szia, Gyuri. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Még mi se tudjuk. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Nem nagyon érdekel egyébként, hogy intézi el az öreg, mert úgyis mindig jól intézkedik, szóval így megbízunk benne ebből a szempontból. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. Ne persze But you'll want to szemüveget. pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Egyébként egész jó a magyar fordítás, tehát hogy nagyon túl, hogy 3 nap alatt ezt így meg tudták csinálni. Kérdés teljesült. Durva, és szerintem nem tudom nektek, hogy tetszik eddig egyébként a magyar fordítás. De hogy nekem tetszik. Mortero most ért el a szubod ide hozzám, de lehet, hogy ti nem halljátok csak. Mit akar tőlem, a izé? Most küldött neked a bagoly postát, vagy meg találkozz vele, de úristen, meg lehet alázni? Ez nem szimpatikus nekem ez a izé, ez a hölgy. Hát igen, ez a tipikus, hogy ahogy ugye felfedezed a... have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom.
Hú, gyerekek. Revelio. Félsz tőlem? Lehetné. Megütlek. Mi a szar? Ebből kéne csinálni egy RP szerver, gyerekek. Ha! Jerry, you are a lost cause, aren't you? Jó, megnéztem a budit, ne haragudjatok. Szóval igen, mindjárt nézzünk egy küldetést. Hogy akkor Mizu van, ugye ide kéne elmenni nekünk. Menjünk ide. Ma már ilyen szépen megkért minket ez a csaj. Hogy van. Találkozzunk vele. PC-ről játszok. PC-ről. Hogyha a magyarítás miatt kérdezed, akkor az PC. Nem tudom, annyira bútva van most a mikrofon, bocs, hogy ennyit fogdosom, biztos feltűnt. Fúkát, jó van, de Daki, de nem áll a számra a másik. Sajnálom. Ne haragudj már. Hát de... Sajnálom. Magyarítás. Gyerekek, helyesen beszéltek magyarul, azért, mert olyat tudok. Erre ki lehet menni? Jézusom, kihúzott a seggéből valamit. Ezt nem lehet összetörni, na mindig. Ez még mindig énekel. Köhögés, szippantás, nagyon jól le van Szippantás, értitek? Értitek. You know what I'm saying. Jó, menjünk a a hölgyhöz. Mindig elfelejtem a nevét. Netti Onáihoz. Igen, oda van írva, látom már. Kicsit esik az eső, hú, de menő, jó, de menő. Nagyon szép. I've always said that travel broadens the mind. Az utazás kitágítja az elmét. Hát igen, attól függ, hogy milyen tripről beszélünk. Szia, anya, Mizu! Sokat magas a mikrofon, nem áll a számra. Na jó, na jó. Magyarosítás. Ennyit mondok. Ennyit mondok neked, hogy magyarosítás. És mikor kapok ilyen lovat, vagy valamit, amivel lehet menni, vagy sárkányt, amin lovagolni tudok. Ilyesmi, nem? Kihagy itt pénzt! Jaj, nehogy már itt nem fogok tudni átmenni arról, hagyjatok meg. Nem bírok felmászni. Az úton kell menni, gyerekek, hát nem lehet körbe menni, meg levágni itt. Ezeket összegyűjtjük, mert soha nem lehet tudni, hogy... Itt vannak állatok? Nincsenek. Az állatokat hiányolom.
De seprűboltot még nem láttam, hogy hol lehet venni seprűt. De azt kell keresni, hogy hol lehet seprűni. Tudja, hogy először meg kell csináljak valami questet hozzá, és akkor úgy fog kinyílni, nem? Küldivel kapod, ha gondoltam. Hát akkor még rohanunk. Itt mi van? El lehet őket égetni? Incendio. Nem. Ezek a kacsáknak képzelik magukat. Nagyon aranyosak. Milyen aranyosak ezek a izék, basszus? Mik azok? Léggömbök, ki lehet őket lőni vajon? Jó, hogy nem fárad el a karakter. Ezt tetszik. Így, ezek a fények. Oké. I should investigate. Na, most végre ide értünk. Én minden nap szexuális vagyok, tehát hogy It is good to see you, my friend. nem vagyunk barátok. Hello, Natty. How are you? Hogy I'm vagy, well, Nati? thank you. Mesélj! I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? TikTokon, igen. Igen, I've never így. met Rookwood or Nem Harlow. mondunk semmit, Perhaps mert they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, Ne it bántsad a is safe to say szemüvegemet? that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. én nem mondok el neki semmit, mert én ebben a nővel nem bízom meg. Ezt tudja, hogy át akar minket vágni, úgyhogy... Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard Just they were mégis still in elmondta, jó. Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. Igen, csöves Alright. bánatnak hívják a But how? karakterünket. I am going to Mert watch szegény and nő listen akkora and find csöves out bánat, hogy precisely what állandóan Harlow is meg up to. akarják ölni. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Ez is csak fordítás, igen. És I tényleg... beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Kicskagyász néven? Na. Segíts az idege... Először el kéne menni erre. Így is ki tudom jelölni, ugye? De várjál, itt... a térkép.
Nem sétálunk vissza, az tényleg az új DC nevet tetszeni. Na, nem áll, mi lesz az? Most még kíváncsi vagyok. Elmegyünk először erre az órára. Mert hogy ugye nem akarok addig a másikba belekezdeni, legyen kész ez. Meg erre kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. De jól néz ki amúgy, basszus. Lehet, hogy valami izé lesz majd ilyen shortcut esetleg. Eljövök ide megnézni, hogy van-e itt valami, amit össze lehet szedni mielőtt. Mielőtt bármi történik, tudjátok. Jó, annyira messze nem megyünk. Majd a cukorlevelek. Ez nagyon aranyos. Lehet leugrani. Jó, nézzük. Itt a szexi tanár. Ez lesz a szexi tanárnéni? Tényleg nagyon szép ez a játék. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose Ilyen in hajat our miért nem lehetett a garden. karakteremre rakni amúgy? We do look forward to growing together. Fokhagymácska. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Az a sikítós, nem? Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Okay. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! Hogy megnyom? Mint amikor a gyereket pelenkázom egyébként, ez teljesen olyan The volt. soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Annyira kedves ez a nő. Te jó ég, miért ilyen kedves? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Zegzi a néni. Szia, Korvó. Splendid vőröke. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. Professzor úr. They can be rather difficult to get a grasp of. És ennyi volt egy óra, amúgy igen. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds.
I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Yeah. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Leharapják az ujjadat, bazd meg. Amúgy tényleg egész jó ez a magyar fordítás. Jó, most az, hogy professzor úrnak van írva például a nő. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbage. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Hogy nézel ki? Your duel with Sebastian. And he's elég üzé, vagy nem? Thinks he's really good. Őt nem hódítjuk meg. Nem tetszik. It was brilliant. Olyan kisfiús feje van. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Tök jól le lettek magyarosítva a szöveg. Ellen magyarosítok. De most komolyan. Hopp! Revelio. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Yeah. Mi van? Look at that! They'll jump on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Szia, Ladi Mizu. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Mindjárt növényekkel fogunk harcolni, bazd meg. I'll see you back in class. Megöltünk egyet, azt mit fogunk mondani, hogy izé ez?
Ez meg 6 kész. Hogy senki nem fogja keresni? Nem számolta meg senki, hogy mennyi van belőlük, nem? Azt, hogy ott találkozunk, azt előbb érek vissza. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Mindjárt megnő. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Érdekel is, de nem is. Ezek a növények, ezek annyira... Én gyilkolni jöttem. Thank you, Professor. But looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Jó, valadi. De hát... És mit tudsz? Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. Hát igen. Szóval megy. Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. I was trapped on the grand staircase for an hour. Ez mit ül itt egyedül? Mit hagyták itt? Ó, nézd már, itt le lehet menni. Azt nem is mondjátok, hogy itt le lehet itt Revelio. De menő. Várjál. Így. Így. Hú, 500 pénz volt benne. Kifosztottuk, jók vagyunk. Ez mit zabál? Tudjanak már nekem is. Oké, itt le lehet menni? Valami történik? Semmi? Jó. Sose lehet tudni, hol van egy rejtett lejárat, érted? Meg kell nézni, mert ez nem ilyen egyszerű. Ki tudja, hogy mit találunk. Én, te, mi, ki? Kérdezte. Mi, ki? Ez is ezt teszi? Mi van ezekkel? Mit tesznek ezek? Adjanak már nekem is. Ne adjatok, mert ég a gyomrom, azt most nem tudok. Tudjátok, mit fogok menni? Mi az? Párolt karfiolt. Az lesz az ebédem. Párolt karfiol, bazd meg. Bájitaltan óra. Jó. Menjünk a bájitaltan órára. Hátam hogy van? Most egyébként jobb a hátam. Most úgy annyira nem rossz. Szarul aludtam, de hát igazából már hozzászoktam, hogy szarul alszok, szóval kezd pihentető lenni a szaralvás is már. Ez így csinált itt. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. I saw an aura badge on Professor Sharp's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion.
Most de lefele lehet menni. Akkor mindig lemegyek, megnézni, hogy van-e bármi. No, nézzük. Szia Viki, mi a helyzet? Kezd pihentető lenni a szarás. Mi van? Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Azt nem értem, hogyha mondjuk valaki mond egy jó izét, érted? És akkor szokták mondani, hogy pontok mondjuk a hollóhátnak, mint itt mondták. De hát, és kiszámolja a pontokat. Nem? Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Nagyon szexi ez a szemüveg, nagyon jól áll a karakterünknek. Igen, ezeket a pontokat kiszámolja, ezt kérdezem én is. Tényleg, Panda. Amúgy szombat van, de aki nem megy. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Skill volt, fixen. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Szóval igen, hogy tollra van szüksége, és úgyis ott leszünk bent, akkor hozzunk neki egy tollat. Magyar felirat, ez egy gyors fordítás egyébként, hogyha Tibi lesz olyan kedves, akkor belinkeli neked a chatre, hogy honnan tudod letölteni. Köszönöm szépen, Tibor, egy igazi úr vagy. Szóval, hogy ugye... De ez Weasley, nem segítek a Weasleyeknek. Nem akarom. Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't.
Fupa feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Nem kell, szerezze meg magának. Nem segítek neki. Nagyon szívesen. I understand. I'll sort something else out. Egyébként gyors fordítás, de nagyon-nagyon jól le van fordítva ahhoz képest, hogy azt hiszem 3 nap alatt csinálták meg. Szóval, szerintem tök jó. Jó. Éjszaka és hajnali órában megnövekedett az aktivitás. Gyanús szállítmányokat hoztak a bolt hátsó bejáratához. Az üzlet hírnevéről szerzett ismereteink alapján további aurorokat veszünk fel, akik csatlakoznak azokhoz, akik már eddig is figyelték az üzletet. Te is az olyan csatlakozók között vagy. Jó, szóval akkor ő egy auror. Ugye mondták kint a diákok félfüllel, lehetett hallani. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Szóval igen. Ez kell nekünk. 25 szek. És hogy veszem ki magától? Magától kiveszi? Remélem. Mert aztán bajba leszünk. Hűbőrrel borít be. Menő. Ez úgy is kell nekünk, amennyit meg akarnak támadni folyamatosan. Okay. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh! Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Ez nagyon sokat segít egyébként a csávó, most nem azért 2 forintért, itt ül, azt mi van? Semmi nem segít neki. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Akkor itt tudunk csinálni magunknak. That was an interesting class. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. Well, for certain you'd have helped. I'm glad I avoided trouble. Sharp certainly seemed upset with you. His bark's worse than his bite. I think deep down he respects my artistic spirit. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or 2 in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. Yeah. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Ez is fél a sérülésektől. Hát itt mindenki fél.
izé... Keresztes pálcák klubja. Ja, itt a nő. Menjünk a nőhöz. Ja, várja, még nem tudunk repülni. Hú, az meg. Hú, messze van. Így egyszerűbb. Igen, ez a nő kiabált, csak ugye én közben visszajöttem. És azért nem erre figyeltünk. De legalább tudunk most már ilyen bájitalokat csinálni, meg akkor a gyógynövényes órára kell odafigyelni, hogy... De az annyira uncsi volt nekem. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Ebben a szemüvegben nagyon komolyan lehet venni ezt a Let's get this over with. Just a matter of time. Look what you've done. You don't stand a chance against me. Még jön. I'll watch the light go out of your eyes. Új ellenségtípussal frissült. Köszönöm szépen a Daniel TV a követést. Oké. I'm not going anywhere with you. You'll take this student off a match against body! I'll get down to it. You've made a great... Nagyon sokat segít az öreg asszony amúgy, meg sem mozdult. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. Ezzel mit kellett csinálni? Mit lehet ezzel csinálni? Meg lehet... Ezt visszarakom ide. Ezzel lehetett valamit csinálni, vagy nem? Köszönjük ezzel. Köszönöm szépen a százast, nagyon cuki vagy. Köszönöm. Thanks in no small part to your excellent defensive skills. Igazi úr vagy, köszönöm. Szia, Ziggy. Two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you. Ashwinders? Victor Rookwood's nagyon jó ez a thieves játék, eddig nekem tökre tetszik. És a magyar fordítás is egész jó lett. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioner, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. Milyen jó kapcsolatuk lehet, hogy ez állandóan jön-megy, ez meg egy helyben áll. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Jó étvágyat, Ziggy. Mit varázsolok? Mit nem? I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious
precious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Revelio. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. No. Közelebb. Igen. How beautiful! Nagyon csini, ez jól néz ki. What a day! I can hardly believe it. Revelio. De menő. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Ez hogy működik? Hát Are all of the varázslata. trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Kösz Nénye. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Jól van, ezen is túl vagyunk. Akkor. És akkor most már ezt is látom a térképen. Persze, mi van? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes, my name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for.
What do you need help Nem retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Érzelmi értéket képvisel, igen, kikacsoljátok, úgy tűnt volna. Igen. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. És hogy merülök le? Zébe, így. Hellóba. Mit csinálok? Érted? Nincs nálam semmi. Hát nem fullok meg. Azt mondja, merülj be. Ennyi? És nem fog megfulladni a karakter? This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Ez egy sál. Hát bazd meg, ez nagyon megérte ezért eljönni. Hát mivel oda is el kéne menni. Ó, meg is van. I should let Grace know that I found her family astrolabe. És mi van? És hogyha már bejöttem, nem? Akkor már megnézzük. Itt mindenki elhagyott egy sálat. Tehát, hogy itt mindenki sálakat hagy el. Na, jó van. Egyébként nagyon szép a víz is. Közül kabátom visszafele úszik, de egyébként elég menőn néz ki. Sosincs tél. Igen, valóban. Itt kimegyek, azt gyorsabban odafutok szerintem mindenki őről, mert
Ez mi? Piócalé, nem tudom mire jó, de összegyűjtjük, biztos, hogy jó lesz valamire. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Azt mondja, megtettem, meg is tartom, megtaláltam, viszont megkedveltem, úgyhogy megtartom. Most ezt tartsuk meg. Megtartsuk. Ne adjuk neki oda. Nagyon gonosz lennék, igaz, hogyha... Nagyon gonosz lennék, hogyha megtartanám, ugye? Nagyon sokat jelent neki, de nagyon sokat jelent neki. Nagyon sokat jelent neki, láttam rajta, úgyhogy akkor megtartom. I did find it. However, I've taken a liking to it, so I'm going to keep it. What? But you can't. It doesn't belong to you. Finders keepers, Grace. I can't believe this. Father's stupid oath just cost us a priceless family artifact. I hope your new astrolabe brings you nothing but sorrow, if you can even work out how to use it. I knew I should have done the dive myself. Father's wishes be damned. Ez van. Cicám. Ez van. Most azt hitted. Aztán meg hát rá kellett jönni, hogy ugye mégse. Azt raadjuk rajta, mert... Így. Na, hát jó van, ez volt, igen, ez teljesen. Mondhatjuk, hogy volt egyébként, mert hát most már a miénk. Úgyhogy... Jágica Mizu, ebből átok lesz? Hát de bassz meg, én találtam, nem? Én szenvedtem meg érte, szóval akkor elteszem. Meg hát mordekáros a karakterünk, hát most arról híres vazzony, nem, hogy... Izé van. Ez mit akar? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Jaj, most vissza kell hoznunk neki. Jó, kell legyen.
Szóval meg se találtad volna, ha nem mondja meg, hogy ott van. Hát igen, de hát megmondta, szóval az információ alapján megtaláltam. És aki kapja Maria, ő tudta, hogy hol van nagyon régóta, de hát mégsem merült le. Szóval... Ez mi? Nem lehet? Nem lehet. De levadászni akartam. Na jó. Na, hol van ez a tábor? Nézzük csak meg. Ja, hogy ez itt teljesen itt van hátul. Ide nem tudok gyors utazni, szóval gyalog megyünk. És ezek itt még? Fekete píkkel sem, ez igen. Ez egy pók volt? Ez undorító. Itt van még egy ilyen izémi. Igen, és akkor most be kell ezeket gyújtani. Vagy nem? Sötét korcs. Még ott is van. Ezek hol van még ilyen izé? Szörme. Tele leszünk szörmével legalább. De innen mi maradt le? Innen mi maradt le? Még kell valahol lennie izének. Nem? Tehát nincs több. Ti se láttok más, nem?
Lumos. Szegény farkasok. Ruhákat vásároltok? Na, menő. Kellemes vásárlást. Esküszöm, nem látok többet. Ti láttok? Szaragszik a hangalat, Witch. Hát, hogyha leveszed a minőséget, akkor nem. Alapvetően. Megvan, ott van fent. These Merlin trolls won't get the best of me. Megtaláltuk. Rebellion. Mehetünk. Jézus! Past the ruins. I'm on the right track. Ez ad valami? Eight legs is simply too many. Pókfog. Utálom a pókokat. És mi ez, így visszajött? Nem most segített volna amúgy egy ártatlan kislánynak legyőzni egy pókodőzni. Dehogy is, minek? An encampment. What the fuck? This must be it. You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Oh, like heads of lettuce, those mushrooms were. What was that? Such arrogance. Mibe akadtam meg, nem? Potato! You arrogant child! This is where you will. Hey, stop it! Oh, no! Glenrock has fooled you all to your demise. Seems quiet. Na várjatok, ide lehet, hogy használjuk ezt. Most úgy fogunk világítani. Így. Looks as if there's more. Mardekáros az ártatlan kislány. De a Mardekárban nem csak gonoszok vannak. Brother who works at Gringotts. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. Ki kéne csalni? Na, jössz. I've never seen a swing like. I know I heard something that time. Így. Kicsaljuk, kicsaljuk. What was that? I feel as though I'm not alone. Ment átmenni, bassz meg. Okay. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Could do with a nice mushroom stew. I was only following orders. Leave your accusations in someone else's direction if you don't mind.
quite an enchantment. The carts are returning to on. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Enjoy suffering, do you? Lucky, that's all. Nem gondoltam, hogy látható leszek, és kíváncsi voltam, hogy mi van. You won't survive this, mate. You won't get away with that. How many of you are there? Shut up. I won't rest until you. Red Rock will lead us to victory! Hú, haladozok azért. Menő, ezek a támadások amúgy nagyon menő. Surely you can see that. When are you going to give up? Elég menő. Mindig nagyon szép ez a játék. Nagyon jól néz ki le a kalappal. És akkor megöltünk mindenkit? Ennyi volt? That was quite something. Megtelt. Jó, hát lehet nem itt kellett volna felmászni, de... No, várjatok, körül kell nézek. Szia, Markus Mizu. Nehéz ott hagyni a játékot, igen, ez valóban így van. Jó, és Jessus. Nem. Igen.
még itt fönt is látok valamit. Oké. Jó. Na várjál, mert akkor ezt belerakjuk. Itt vannak még ilyen golyszlik. Jó, azt a ládát kinyitjuk. És akkor... Hoppá. Ez miszklik volt. És ezek hol vannak? What? Nem ezek azok? Jó, értem. Jó, és akkor ezeket el kell hozni ide. Így. Na. Bazzeg, haló. Az utolsó nem akart, hiszen el kell adni dolgokat, igen, jó, be kell menni eladni cuccokat. A városba tudom eladni, ugye? Van ám ruha is egy csomó amúgy, ami nem kell. Ja, várjál, azt akartam megnézni, hogy gyors utazni viszont tudok vissza, nem? Igen, ide. Nem kell vissza sétálni. Jó, most megcsináltunk ilyen side questöket is. Most visszamegyünk ide. Anne, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. Láthatatlanul bementem, senki nem vett észre, hogy kifele gurulnak a kocsik, vagy mi van? Inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. What a nice idea, Anne. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Szívesen adhattál volna egy kis pénzt, de hát így nem mindegy is. Be kell menni a városba eladni dolgokat.
Így nem lehet, nem? De hogy izé szegény, mint a kiskutya? Olyan. Olyan szép ez a játék, basszus. Jó, hogy így elvezet oda a map, az meg, mert én aztán itt soha nem tudnám, hogy merre vagyok arccal előre egyébként. Itt van közelebb egy izé, nézd már. És mindig elmegyünk odáig. Így is tudunk nézelődni. Kísértet járt a WC-nk. Incendio! Okay. Nem megyek el másik irányba, mert mindig meglátok valamit, és ez mit csinál? Menő. Igen, sokszor futok, szóljatok rám, hogy ne fussak. Scrope tud a könyvről, amit találtál, hiányzik belőle valami? Scrope nem hiszi, hogy biztonságosan lenyíltan beszélni. Scrope hagyott egy másik üzenetet a hídon túl a sziklák köre között. Vigyázz magadra, ne szólj erről senkinek. Scrope? Who is Scrope? Mi az a Scrope? Jó, ez a híd, erre emlékszem a... Szia! Nézzétek, cuki, imádom a bagyokat. Ez a fehér, ez nagyon aranyos. Jé, ez meg olyan, mint a spinyó, miközben nem érti, hogy mi az info. R6-ban. Hopp! Belementünk a szemgolyójába. Jó. Revelio. Mindjárt ott vagyunk, irány a tökök felé, a kőrökön. Kőrökön? Szóval kőkön túl. Nézve az egyik bádat tudsz segíteni szegényes Sirius Grove-on. Okay. Pumpkins. Ah, I think I know just the place. Jó, semmi. Sztálom tovább. Ezek a kecskegidák, ezek nagyon aranyosak. Revelio. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Hát ha az, akkor megölök mindenkit. Nem basznak ki.
Ez mi? Mi az Isten ez? Oké, ezzel később foglalkozunk, mert nagyon elkezdett idegesíteni. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Boldogan alásom a tekintélyt, ha az nekem kedvez. Alásni az igazgatót és cserébe kapni valamit, folytassa. Undermining the headmaster and getting something in return. Continue. Oh, Scrope does not intend to undermine the headmaster. In fact, Scrope wants to surprise him. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Pirítós, bazd meg. Pirítós adok. Jó, az van, hogyha most megtaláljuk a kulcsot. Én nem fogom neki visszaadni. Úristen!
szegénybe ragadta. Bugbog nyálva. Csak ez nem lehet, hogy Leviosa-hozni. Van még egy oldalt! Oh my Jesus! Nem számítottam. Vigyeltek be, bazd meg! Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Pirítóst kell odanak, meg a szarás. Én is eszek egy jó pirítóst amúgy. A stream után pirítóst fogok enni. Levegetettünk, de cuki volt. Na bocsánat, elnézést kívánok. De cuki volt. Could it be? A visitor? És fogja a fejét, hozza a fejét, bazd meg. Ilyes lettem én is. Oh! Ah! Ooh! Ah! The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? The house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. She simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat.
If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Revelio. Ez mi? A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Jó. Ja, így nem tudok úszni. Nem lehet így alá merülni? Jó, látom, hogy ott izé van. Zsákutca. Követnek, királyak vagyunk. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. De ezt sajnálom, ha Szenyi volt itt is hagyom. Revelio. Kis pénz, kis foci. Ezt nem tudtam az előbb, ugye? Igen, hogy ez mi az Istennyira. Revelio. Ezt gondolom húzzam ide. Igen. Igen. Incendio. Oh. This looks intriguing. Várjatok. Lumos. Lássak is valami. Revelio. Lumos. Eldobni nem tudok. Revelio. Eldobni nem tudok dolgokat amúgy saját magamtól. Bocs. Remeg ilyenek. Igen, ott a magyarosítás CSPD.
Ramos betette neked a linket, onnan tudod letölteni. Egyébként ez egy ilyen 3 nap alatt gyorsan összedobott magyarítás, hogy ne égjen ki a Dakinak az agya. Nem tökéletes, de teljesen érthető egyébként szerintem. Én sokkal rosszabbra számítottam, szerintem nagyon jól megcsinálták ilyen gyorsba. Úgyhogy le a kalappal. Destroyolni tudom. Aha, várjál, destroyolni tudom, akkor... Figyelj, amilyen keveset ér, azt ugyanadogatom. És most ezért a szarért jöttem ide be. Na jó. Hát ezért kár volt. Jó, várjatok, akkor nézzük egy térképet. Nekem ez, és... Hol van a szabós izé? Itt van. Akkor ide megyünk, és ide teleportálom. Nem tudom, hogy jött a patch, amúgy én nem figyeltem most, hogy töltötte le valamit, vagy nem. Volt valami frissítés? Na, akkor volt valami frissítés. A Tibi kapcsolta be a gépet. Még ő is indította el most a játékot, azért nem tudom, hogy volt-e hozzá valami. Ah, hello. And how would one like to be styled today? Ez mit csinál? Hello. Oh, come in. Come in. Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. Na nézzük. Köszönöm, hogy időt szakadom. Jó, jó. Megnézzük a szolgáltatásokat. What is it you might be interested in? Ja, és akkor így meg lehet változtatni a hajacskánkat. Nézd már, de menő. Adjunk neki valami normális hajat, valami nagyképű hajat adjunk neki. Ez milyen? Vagy ez túl aranyos? Nem. Ez legyen. És a hajszínét is meg tudom változtatni. Így, mit szóltok? Így azért kicsit ilyen beképzeltebb feje van, nem? Olyat, ami nekem van a nagyobb franc. Nincs olyan haj, ez talán, de hát ez meg nagyon hátul van, és ez sötét haj kell. Várjál, milyen az annyi, milyen? És tényleg legagi fejezet? Hogy tudom megforgatni az embert, vagy nem lehet? Nem láthatom, hogy hátul milyen a haja. Jó, hát akkor legyen most ilyen hajunk. Hirtelen varázslattal megnövesztettük, mit szóltak. Tessék, így. Ez túl kedves, ez túl kedves. Ó. Nem lesz színes haja. Mindenkinek színes haja van. Igaz, a lila jól néz ki egyébként.
De nem leszünk izék, hát ebben a korban nem legyen színes hajunk. Így, tessék. Így, jó. És csak 20-ba kerül? Tessék. Mint aki behányt egyébként, úgy áll a karakterem. Na jó van akkor. Elég menők voltunk. Ezen is túl vagyunk. Jó, és akkor most kell a ruházkodásos. Varázsló ruházat. Jó, ide kell menni. Bejelölöm, mert sose lehet tudni. A kasszát nem lehet kilopni? Nem, azt próbáltam már az előbb. Azt próbáltam már. Tehát ugye tárgyak eladása, igen. Jó, hát eladom ezeket, bazd mert... If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Azt el tudom adni, ami rajtam van? Ezt is eladjuk. Ezt is eladjuk. Ez van rajtam, nem? El tudom adni amúgy azt, ami rajtam van. I'd say that looks as if it was made for you. Ez nagyon csúnya. Mit hazudsz? I'd say that looks as if it was made for you. Milyen GTA mod ez? Igen. I'd say that looks as if it was made for you. Ezt a próbáltuk. Nagyon csúnya a színe, az meg rettentő csúnya. És ennyi ruhád van, nincs is több ruhád. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Hát jó. Mindig iszunk egy teát. Igen, még a lenz a szemüveg is van benne, bassz meg, jó, hogy mondod, de meg se néztem ezzel a szemüveggel. Hogy néz ki a játék. Sokkal szebb. Itt el tudok tűnni, ugye? Várjál? Jó, jövök. Akkor nem is kezdek bele másik izébe. De bejössz egy boltba, érted? És kirabolod a boltot. 500 pénzt, érted? És fogod és így kirabolod. Az még nagyon kemény. Na, szerintem egyébként menő lett a karakterünk. Most így hagyjuk. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. No touching. Na jól van, gyermekeim, köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, innen fogjuk folytatni holnap a témát, a fürödt témát. Felkelt a gyerek, úgyhogy lehet, hogy megyünk fürdeni, nem is strandolni. Úgyhogy mindenkinek egy csodálatosan és szép napot kívánok, legalább olyan szépet, mint ami nekünk lesz. És köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, remélem tetszett, én nagyon élvezem ezt a játékot, úgyhogy valószínűleg holnap is ezt fogjuk folytatni. És tök jó, hogy van hozzá magyarítás, magyarosítás, mert szerintem nagyon menő lett, úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, és holnap találkozunk, legyen mindenkinek csodálatosan szép napja. Imádlak titeket, puszika nyuszika!
Sziasztok!